Sziasztok, ez itt a Hello Prague, a Csehországba utazók YouTube csatornája. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az útikönyvekbe. A mai videóban Csehország és Magyarország leggazdagabb embereit fogom összehasonlítani nektek. Megnézzük, hogy kinek van nagyobb vagyona, a cseh vagy a magyar milliárdosoknak. Tartsatok velem! 2024 nagyon izgalmas év volt, főleg Magyarország leggazdagabb emberének, Mészáros Lőrincnek, ugyanis egy év alatt sikerült megdupláznia a vagyonát. A felcsúti milliárdos tavalyhoz képest megduplázta vagyonát. Míg 2023-ban 591 milliárd forint volt a vagyona, 2024-re ez már 1241 milliárdra ment föl. A hazai listán először fordul elő, hogy valakinek a vagyona meghaladja az 1000 milliárd forintot. Szép kis teljesítmény. És ekkor jött az ötlet, hogy megnézzem a cseh milliárdosokat. Vajon ők is tudtak így duplázni egy év alatt? Ez normális dolog? A Forbes magazin minden évben összeállítja egyes országok leggazdagabb embereinek a listáját. A mai témához is innen a Forbes magazinból szereztem adatokat. Sokan biztos azt gondoljátok, hogy most azt fogom mondani, hogy bizony Mészáros Lőrinc a megduplázott vagyonával vezetné a cseh milliárdosok listáját is, de nem. A már megduplázott vagyonával csak a 8. leggazdagabb lenne itt Csehországban. A 2023-as vagyonával pedig még be se kerülne az első 10-be. És ami még jobban megdöbbentő, hogy a leggazdagabb cseh embernek közel 10-szer annyi volt a vagyona 2023-ban, mint a magyar leggazdagabb embernek. És 2024-ben is még 5-ször annyi volt a vagyona. Na de hogyha így duplázgat minden évben Mészáros Lőrinc, akkor bizony hamarosan le fogja előzni a cseh milliárdosokat is. Na de nézzük, mit mutatnak a számok. A 3 leggazdagabb cseh, illetve 3 leggazdagabb magyar milliárdost hasonlítom össze nektek 2023-as és 2024-es adatok alapján. Emellett bemutatom nektek a cseh milliárdosokat, illetve megtudhatjátok, hogyan szerezték hatalmas vagyonukat. 2023 Magyarország leggazdagabb embere Mészáros Lőrinc, becsült vagyona kb. 1,5 milliárd euró. Hogy mennyi pénzem van? Van, amikor elég, van, amikor kevés, van, amikor sok. 2023-ban Csehország leggazdagabb embere Renáta Kellnerová, az egykori milliárdos Peter Kellner özvegye, akinek becsült vagyona kb. 15 milliárd euró volt. Amíg Mészáros Lőrinc még gázszerelt Felcsúton, addig Peter Kellner úgymond jókor volt jó helyen. A 90-es években, amikor Csehországban az állami cégeket privatizálták, ő sok részvényt vásárolt. Ezek értéke az évek során egyre csak nőtt, amivel megalapozta vagyonát. Vagyona a mai napig irtózatosan gyarapodna, hogyha 2021-ben nem halt volna meg egy helikopterbalesetben. Az általa alapított PPF csoportot a mai napig a felesége irányítja, illetve az ő tulajdonában van. Viszont Peter Kellner hiánya szemmel látható, annak ellenére, hogy a csoport továbbra is sikeres éveket zár, és továbbra is terjeszkedik. Éppen idén 2025-ben vásárolták meg Prága egyik legnagyobb hoteljét, a Hotel Hiltont. Tehát ők voltak a leggazdagabbak Csehországban, illetve Magyarországon. Na de nézzük, kik vannak a második helyen. 2023-ban Magyarországon a második leggazdagabb ember Csányi Sándor volt. Vagyona kb. 1 milliárd euró volt. Csehországban Daniel Křetínský. Vagyona 12 milliárd euró. Tehát Křetínský vagyona 12-szer több, mint Csányi Sándoré. Az egykori befektetési bankár nevéhez már olyan cégek kötődnek, mint a brit Royal Mail vagy a holland PostNL. Valamint érdekeltségei vannak a Sparta Praha futballklubban, a West Hampstead Unitedben, olyan magazinokban, mint Le Monde vagy a Blesk, és olyan áruházláncban, mint például a Makro, vagy Magyarországon Metro. Křetínskýnek van egy hatalmas, több mint 100 szobás franciaországi kastélya is, nem messze, kb. 30 kilométerre Párizstól.
A Világgazdaság című újság ezzel a címmel írt róla egy cikket. A Ksetyinszky mágia. Aranyá válik, amihez hozzáér. Egyes becslések szerint mára már Ksetyinszky a leggazdagabb cseh, de ez majd csak a 2025-ös számokban fog látszódni. És jöjjenek a harmadik helyezettek. Magyarországon 2023-ban a harmadik leggazdagabb ember Felcsúti Zsolt volt, vagyona kb. 0,6 milliárd euró. Csehországban pedig Karel Komárek, akinek vagyona 8,5 milliárd euró volt. Karel Komárek a lottó király, akinek 18 országban vannak szerencsejáték portáljai. Emellett még az energetikai szektorban is jelentős érdekeltségei vannak. Ő is úgy tűnik minden, amihez hozzáér, aranyá változik. Nem is olyan régen eladta a floridai házát, amit annó 16 millió dollárért vásárolt, de 23 millióért sikerült eladnia. Na de kellett is neki a pénz, hiszen ebben az évben vásárolt egy hatalmas 84 méter hosszú jachtot, amelynek értéke 120 millió dollár. Amúgy Komáreknek van egy háza Velki Popovicében is, ahonnan a híres Kozel sörgyár származik. Ezt a házat annó 200 millió koronáért építette, mára az értéke talán meg is duplázódott. A mostani táblázaton pedig láthatjátok a 2023-as év után a 2024-es év milliárdosait Csehországban, illetve Magyarországon. Láthatjátok, hogy a nevek változatlanok, de a vagyonok már nem annyira. És ha már témánál vagyunk, nézzük meg, kik maradtak le a dobogóról itt Csehországban, és nevük talán érdekes lehet nekünk, magyaroknak is. Pavel Ticsák többek között a Slavia Praha futballklub tulajdonosa, de vagyona az energetikai szektorból származik. Radovan Vítek ingatlanban utazik, és van egy lóverseny pályája itt Prága mellett. Michal Strand a Tátra teherautók gyártója. Andrej Babiš, egykori miniszterelnök és az Agrofert vállalat tulajdonosa. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Amennyiben igen, ne felejtsetek el lájkolni, illetve ha még nem tettétek meg, feliratkozni a csatornára. És ne felejtsétek, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!